Maga az európai és a magyar zenetörténet párhuzamos bemutatásának az ötlete az Kodály Zoltántól ered, aki ezt többször kifejtette, hogy a kettőt egymásnak a fényében kell vizsgálni. Maga az épület az egy nagyon nyitott, transzparens, átlátható tér, de a föld alatt mi szerettünk volna a zenének a csodáit bemutató tereket létrehozni, és az állandó kiállítás a hangdimenziók, utazások térben és időben is ugyanebben a logikában jött létre. Nem lehet magyar zenéről beszélni egyetemes zenetörténet nélkül, az egyetemes történet meg egy hatalmas témakör. Úgy végül is ezt olyan szempontból szűkítettük, hogy európai zenetörténetre fókuszáljon a kiállítás. 1000 négyzetméteres ez a kiállítás. A zenetörténet az ugye nem is 1000 év, hanem 2000 év, amit ugye itt átfogunk, úgyhogy nekem vérző szívvel el kellett engednem jó néhány korszakalkotó zeneszerzőt, azért, mert már annyira sűrű lett volna ez az erdő, hogy nem lett volna kellemes a séta benne. Én abban hiszek, hogy egy kiállításnak fontos legyen egy nagyon jól előre kitalált forgatókönyve, ami végigviszi a látogatót a kiállítás történetén. Nagyobb látványos installációkon keresztül a fő vonalat, a legfontosabb fordulópontokat meg lehet érteni. Elindulunk az első hangoktól, a természet világától, amiből táplálkodik a zene, és eljutunk odáig, hogy a mai nap, ha bármit a telefonomon elérek, és meg tudok hallgatni 2-3 klikkeléssel. Itt ugye a technológiával ezt megtámogattuk, viszonylag új fejlesztés, akikkel együtt dolgozunk, az Uzomo rendszere. Kapunk egy headsetet, és gyakorlatilag semmi dolgunk nincsen. Ahogy körbe megyünk a térben, ez a headset ez érzékeli azt, hogy hol járunk, és ahol járunk, a mi pozíciónk alapján elindítja azt az adott tartalmat, amit nekünk ott abban a pillanatban hallani kell. Ez így finoman visz minket, utaztat ebben az egész időben alapvetően a hangokon keresztül, és ezeket támogatják meg az interaktív eszközök, ezeket támogatják meg a különböző vetítések, videók, filmrészletek, és akár a zenélés is, mert hiszen több helyen zenélni lehet. Vannak vezérmotívumok a kiállításban, például az, hogy a zeneszerzők hogyan értékel a közönségüket. Tehát különböző utazási eszközök is fontos szerepet játszottak. Visszatérő motívum a zenének a lejegyzése. Itt vagyunk a 16. század elején, ugye a nagy vívmányok, ott a nyomtatás volt, és ezt úgy ábrázoljuk, hogy ugye itt van egy kotta, ezt most kinyomtatjuk, megjelenik egy ilyen nagyon érdekes régi kottalapon, és a nyomtatás az fölmegy ezekre a képekre, ezek különböző korokból és különböző területekről való képek, és amikor rajtam van a fejhallgató, akkor hallom azt a zenét, amit kinyomtattam és amit szétküldtem szerte Európában, ők pedig elkezdenek énekelni. Mi halljuk a zenét, ők ott játszanak ezeken a 16.-17. századi festményeken, és ezzel szerintem mindent elmondtunk, amit a kottanyomtatás jelentőségéről el lehet mondani. 20-21. században ott a fordulópont az a technológia. Ott azt mondjuk, hogy a technológia milyen hatással volt. És amikor erről beszélünk, akkor nem XY zenekart mutatunk, hanem megmutatjuk a legfontosabb gitárt, és utána megmutatjuk egyébként mondjuk Magyarországon ki játszott ezen a gitárról. És hát ugyanennek az időszaknak fontos forradalmi pillanata az a tévé, hiszen a tévé az 50-es évektől teljesen leuralta a zeneterjesztését, hogy gyakorlatilag minden háztartásba fokozatosan eljutott a tévé, és a zene is elkezdte ezt az eszközt felhasználni. És akkor itt megjelentek a zenekarok, és így mainstream-mé híressé váltak a tévé segítségével. És a végén eljutunk a felhőbe, tehát ugye valóban van egy installáció, ami olyan, mintha oda fönt lennénk egy ilyen furcsa földön kívüli állapotban, ahol ugye minden szól egyszerre, és ebből a mindenből, ami ma már ugye mobiltelefonban is benne van, nekünk ki kell választani azt a zenét, ami a leginkább megszólít bennünket, és akkor valamit, hát képzeletben persze, mert ez egy metafora, valamit magunkkal viszünk
innen a kiállításról, és hát az üzenet az, hogy igenis nagyon sok értékezene van, tehát hogyha innen kimész, menj föl a koncerttermünkbe és a különböző tereinkbe, és ott folytasd élő zenével ezt az élményt.